Ebben a táskában? Ebben a táskában van ez az. Hát ebben van elég sok minden, mert a Magyar Mozgóképtár dokumentációja is egy részben itt van. Hiszen a többi része archívumokban, meg van a zártulmány is, csak ezt is nagyon rendszerezni kéne, és össze kéne szedni, hogy hogy mint itt. Most sem tarnék, hogy pár szót a kiállításokról, meg itt van egy mappa, ami ha egy évig nem festettem, akkor ilyen filmekkel foglalkoztam, ez úgy 2000-ben volt. Ilyen különböző filmek, egy ifi park, egy órás film, az ifi park megmentésért. Hiszen ilyen utcai jellegű kiállítások. Tizenhetedike, este 7 óra, április. Most megyünk át a Trabanttal a Lánchídon. Meg akarok nézni, hogy van a közelben egy templom, a Batthyány tér és a Clark Ádám tér között a Dunaparton. Egy elég érdekes templom, hegyes a teteje, és egy német ismerősöm is felhív rá a figyelmet, sőt, nem értette igazán, hogy a A Clark Ádám tértől közelítem meg a Zsigmondos teret. A tős hatszám alatt szülőtlen műtermek vannak. Másik rajton egy Marosán László van kiírva. Folytatom. Április 18-a, reggel 10 óra, egy festővány van kitéve, és mellette egy papír, egy papírlap, amin azt írja, hogy a kiállítás meg van nyitva, természetesen ez egy kockás lap, majd folytatom. Április 18-a, déli 1 óra, Tüske Péterrel feltettük a képeket, Péternek a monotipiáit, amik véleményem szerint beépülnek ebbe a falba, ebbe a romos épületbe. És elhelyezek egy másik papírlapot az előző mellé, amin a következő szöveg olvasható. Ebédre. Majdnem megbotlottam itt a lépcsőn feljövet. Nincs olyan hideg most. Hát most nem veszek a bátot még. Többnyire vászonra, meg ez a vastag zsákvászon is, amit itt látsz, ez is elég fontos, meghatározó egy a munkáimnál. De megyek és veszek két sört. Le is ment a kocsmába, és a tagok ki voltak készülve. Ne! Azt hitték, iszonyú buli lesz. Nem gengszer buli, csak olyan rendes. Erre mit csinál a bolyai? Veszi a söröket, elvitelre. Mindenki ki volt készülve, mert látszott a tagon, hogy iszonyúan bulizós a tag. Napszemüvegben volt, de nem nézett sehova. Csak ment oda a pulthoz. Persze tudta, hogy mindenki őt nézi, de nem csinált semmit. Csak oda ment és kérte a sört. Az idei év elég jól kezdődött egy nagy kiállítással, amit a mecénásomnak a gyűjteménye volt bemutatva a francia intézetbe, ahol két nagyméretű munkám volt kiállítva. Én vászonra szénnel voltak megcsinálva ezek a melók, mint ott eléggé meg is dicsértek, és hát olyan mesterek mellé kerültek a munkáim, mint
Konok Tamás, meg Tölg Molnár elé kerültek a munkáim, mert de hát ez úgy, ahogy adta a helyét, mert az egész francia intézet tele volt ez a, tehát a gyűjtőnek a gyűjteményével. Tehát. Szerintem teszem az. Köszönöm, hogy lesz ez. Ja, ez majd kifele fog kerülni. Jó. Én szóval a festek, hogy mondjam, mindenkinek kéne legyen egy ilyen Picasso matróz polos, ilyen matróz csíkos polója, nem kötelező. Egyszer találkoztam Zsilló nénivel, Picassonak a második felesége, akitől a két gyerek született, és ott voltam a kiállításon. Ő szólított meg, és egyet beszélgettünk, képről-képről ott végignéztük. És ott majdnem a testőről kellett valami, de csak egyet intett, csak minden rendben volt. És akkor megdicsérte kicsit, hogy ő látja, hogy az én festőmök. Hát nincs rám írva, de beszélgettünk egy szakmai dolgokat. Jules Le Pastin, így hívták. Persze, hát, hogyha francia mondjuk. Ő a Montmartre-on dolgozott annak idején Picasso-ikkal, és ő csinált azt, hogy hát egy szomorú történet, mert végén öngyilkos lett, tehát elég ismert festő, és vérrel felírt a falra, hogy Pardon Lucy, tehát az akkori barátnőjének, tehát ez is egy kicsit ilyen zenmű dolog lesz. Meg így csináltam meg, hogy így, tehát inkább vérrel fele írtam, tehát rá temi vászonra, meg van is egy dátum, biztos akkor egy kicsit szomorú voltam, meg értető. Csak nem mindannyit kell szomorkodni. Nem is. Majd nem mondtam. Most merre tartasz? Én most jövök le a hegyről. És... Thank you.
Tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves barátok! Ott a bejáratnál van már egy írás, az a tavalyi kiállításnak a rendbehozott szövege, mert most kellett a nyers beszédből kialakítani egy évtézláv szöveget. Most is szabadon beszélek, egy kicsit folytatom azt a szöveget, ami megjelent, hogy a Kassák kép architektúráját említettem, ez a harmadik megnyitó, hogy barnakás munkájával foglalkozom, és úgy érzem, hogy érdemes folytatni azt a fajta monológot, mert igaz, hogy a kép architektúráról van szó, de van egy olyan eleme, egy olyan része a munkásságának, amire azt lehet mondani, hogy a találtár. És ez pont arról van szó, hogy amikor a kép architektúra úgynevezett konkrét festményé változik, vagy akár konkrét költészetté, mert itt mindkettőről szó van. Ez a találtár sokszor azt jelenti, hogy szinte úgy érezzük, hogy valahonnan be van emelve. Látszólag személytelen tárgya kiválasztás által megtörténik egy metamorfózis, egy olyan interaktív viszony, amikor a különböző elemek olyan fajta asszociációs aurát tehetenek. Persze ezek a talált dolgoknál nagyon mondhatni egy membrán finomságú, vagy egy olyan fajta rezgést kell átvenni, hogy az a fajta tárgyi millió, amiből kiemeltük, az is megmaradjon, de az a fajta költészet is megszülessen az emberben, amit maga Barnabás gondolt. És itt van egy olyan furcsa dolog, hogy a rövidítések, ezek a különböző mozaik szavak, a szavaknak a szétbontása, hogy egyáltalán az ő belső monológia megjelenik-e az ember számára. És azért mondom, hogy asszociációs auráról van szó, mert én magamban dúltam-fultam vitatkoztam, hogy oda van írva azt, hogy VIP, meg még egy V, és én mondom, hogy ez nem arról szó, hogy verbum, meg vizuális, intellektuális painting. Hogy sorolhatnám, hogy ezek a rövidítések hirtelen olyan, hogy ez a do, van, meg utána one, amit mondanak magyarul is másképp, meg ahogy össze van rakva, és ezek a különböző táblák is. Hogy az egyik ez a találtárgy. Itt nem úgy mondjuk a tanulói szabadra idéznék, hogy a megtisztítása, hanem éppen a retro cím miatt valami olyasmit is érzek, amikor az ember még valamilyen furcsa helyen van, mondjuk én a katonaságra emlékszem, amikor orosz tapinába kellett úgy vakációzni, valami edzés volt, vagy nem tudom, ilyen hadászati program, és minden készen volt megfestve. Na most a retro címből nekem a mi olyasmi jött elő, hogy azok az apró kis diszonanciák, hibák mondhatni, ügyetlenségek, az a fajta érzékenység, hogy a találtár mégsem talál, vagy ha valaki már utazott Indiába, és nagyon jól látja, hogy ez egy nagyon fontos szakma, hogy amíg a mostani reklámokat is kézzel megfestik. Ez azt jelenti, hogy nem a fotószerű dolgokat, de azokat a modern emblémákat. És itt van valami elrejtve, valami olyan fajta érzékenység, hogy a személyes és az objektív az irracionális, és az objektív az individuális, és az általánosnak egy furcsa találkozása.